Helyezkedj el kényelmesen. Védj egy mély levegőt, lassan. Tartsd benn egy pár másodpercig. Majd lágyan, puhán, hosszan engedd ki. Hosszan, lassan lélegezz be. 1, 2, 3, 4. Tartsd benn. 2, 3, 4. Lassan engedd ki. 2, 3, 4, 5, 6. Belégzés. 2, 3, 4. Bent tart. 2, 3, 4. Kilégzés. 2, 3, 4, 5, 6. Belégzés. 2, 3, 4. Bent tart. Kilégzés. Egy utolsó mély belégzés. Bent tart. Kilégzés. 2, 3, 4, 5, 6. Most lélegezz a saját ritmusodban. Könnyedén, lágyan, puhán. Bármi is történik körülötted, bármilyen gondolat jelenik most meg, ne küzdj ellene. Hagyd áramolni, köszöntsd, majd engedd tovább. Képzeld el, hogy egy ragyogó, tiszta arany fény vesz körül. Szinte szikrázik és csillog. Te most ebben a csodálatos fényben vagy. Teljes biztonságban. Ez a fény átjárja egész tested. Csontjaidat, izmaidat, szerveidet. Körülölel, és egyszerre átjár téged. Minden, ami nem téged szolgál, mindent, ami visszahúz, sejtszintig átjárja és megtisztítja. Feltölti. Egy csoda, ami éppen benned zajlik. Ebben a varázslatos pillanatban bármi feljöhet benned. Érzések, képek, lenyomatok, akár csak szavak. Csak hagyd magad áramolni. Hagyd magad ebben a pillanatban egy pár percig. Hiszen itt és most, ebben a tágas térben, a döntésed alapján szabadon lehetsz. Szabadon lehetsz. Nem kell félned, nincsenek gátak, leomlanak az elavult hitrendszerek, korlátok, elvárások. Itt most tisztán létezel, teljesen tisztán. Most lásd, hogy a szíved körülöleli, betölti, átjárja ez az aranyfény. A közepében egy még szikrázóbb fénygömb, ami elkezd egy aranyszálat felfelé, az agyad felé küldeni.
Ez egy tiszta csatorna. Létrejött a szíved és az agyad között a kapcsolat. Ez egy igazán tiszta kommunikációs csatorna, amely megmutatja neked a szívből jövő vágyaidat. Most rálátsz az igazadra. Varázslatos ez a pillanat. Fürdőzz benne. Engedd meg magadnak ezt az időt. Szeretettel áramolj. Békében, a mindenség korlátlan mágikus erejével. Most rálátsz az igazadra. Figyeld meg, hogy milyen érzések jönnek fel benned, testérzetek, képek, hiszen annyi üzenetet hordozol. Érezd a hálát, hogy egyre inkább kinyitod a szívteredet, hogy tudod, hogy a jövőben szívből cselekszel, és ez könnyedén megy, erőlködés nélkül. Érezd ezt a könnyed pillanatot. Kezd el szép lassan visszahozni a fókuszod. Érezd a tested, a végtagjaid. Ha jól esik, mozgasd meg a végtagjaidat. Érezd, hogy újra itt vagy, de már egy másik térben. Amikor készen állsz, lágyan pislogd bele a környezetedbe. Nyisd ki a szemed. Köszönöm, hogy velem tartottál ezen az utazáson, és tettél magadért. Egészségedre!